Szerbusztok! Bemutatom nektek a LED kristályos diszkógömbünk működését. Miután kibontottuk a dobozból, találunk benne egy diszkógömböt, egy távirányítót és egy USB-t. A készülék maga nagyon egyszerű, egy 220-as villásdugóval működik. Áram alá helyezzük, és azután villogni kezd. Nézzük meg, itt van egy beépített hangszórója, ami nem egy Dolby Surround, de mégis valamit mutat. Felfogadhatjuk a falra, tipik segítségével, ha gondoljuk, fixen. 3 gomb található rajta, lejátszás, megállítás, és oda-vissza. Tekerés, egy USB ajzata van, és egy SD kártyát is tud kezelni. Viszonylag sok gomb van a távirányítón, azonban csak pár darab működik belőle. Az oda-vissza tekerés ugyanúgy, hangot ki lehet kapcsolni, és módokat lehet választani, hogy melyik bemenetről szeretnénk lejátszani a zenét. Zene nélkül is tökéletesen működik a készülék. 220-as villásdugóval áram alá helyezzük a készüléket, és már egy hang segítségével üzen nekünk, az eszköz üzembe van helyezve. Ezután láthatóak a fények. Van egy Equalizer kis gombunk is, amivel tudjuk kicsit változtatni a effekteket, de önmagába visszaáll. Tehát csak amíg megnyomjuk a gombot, addig változik. Van egy kis pendrive, amin van két kínai zenének csak az első pár üteme, úgyhogy igazándiból ez csak egy minta, és ahogy belehelyezzük a pendrive-ot, egyből lejátsza. Hát elég torz, meg elég érdekes hangzás, és mindjárt maximum hangerőn is nyomja, úgyhogy nem kell megijedni tőle. Le lehet halkítani, de ahogy a következő zenét elkezdi játszani, újra fel. Lehet kapcsolni a hangot, és akkor csak a látványból gyönyörködünk. Ki is lehet húzni. Ezután nézzük meg, hogy telefon segítségével Bluetooth kapcsolaton keresztül tudunk zenét küldeni a hang. A telefon segítségével is tudunk halkítani, hangosítani. Itt ezen már egy szebb hangzást tud biztosítani. Ilyen sötétebbet csinálok. Már elég jó a hangzása is. Itt ugyanúgy lehet halkítani, hangosítani. A telefon segítségével elég jó hangzást tudunk. Ugye ennyi lett volna a bemutató. Köszönöm a figyelmet.